veszed meg a Bethesda termékeket! Oven meg kedves termékek a videósport.hu oldalon! Nem ám, már megint esik az eső! Lássuk, hogy mi a helyzet az interneten. Kiszídja a másikat, vagy ilyesmi. Oh, vannak e-mailek, nice! Szia Peti, légy szíves, játsz ezzel a Five Nights at Freddy's Funmade Game-el, nagyon szeretem, amikor játszol vele, itt van a letöltési link. Ezt nem is néz ki rosszul, majd még meggondolom. Következő, szia, ír vissza, te vagy a kedvenc vidisem. Szia. Köszi. Most egy ilyen e-mailre mit írjak vissza? Szar vagy. Nem értem, hogy ezt miért e-mailbe kell, miért nem küldesz egy levelet inkább, vagy valami, tehát egy e-mail, ez komolyan mondom, ez agyakpazarlás, komolyan, egy e-mailt annyira fel, na mindegy, jó, hagyjuk. Még senki nem töltött fel semmi normálisat. Üzenet Owen McKendry-nek, és ez egy videó. Biztos valami nokedli meg nem mondja véleményt, hogy nem szeretem az Owen McKendry-t, mert már nem csinál Yandere Simulátort, régen sokkal jobb videós volt. Mi? Laura! Laura, te vagy? Na várjál. Mi? Még mielőtt én elkezdeném ezt a videót. Nem érezzék neked esetleg valaki? Laura, állj! Laura, kire gondolsz, Laura? Ez a valaki, ez egy olyan személy, szerintem személy. What? Aki mindvégig keserítette az életedet bunkó módon. A szomszédom? Van neki saját termék mintája. Nem a szomszédom. Most segítek neked ebben egy kicsikét. Oh my god, de betesz! Ez a valaki tulajdonképpen egy püssállat. Ez a valaki egy bunkó állat. Ez a valaki, ez a bizonyos fish. Oh! Mi? Fish? Nálad van a fish? Mi? Hát akkor ezért nem jött haza! Hát akkor ezért vannak tele a postaládák szerelmes levelekkel, Fish, várlak vissza, nem úgy gondoltam, Mrs. Fish meg keresi. Elraboltad Fish-t! Te is! Mikor utoljára nálad voltam, én szépen fogtam, még te a gépet nézted, és elraktam a kis táskámba. Csúnya terveim vannak vele. Ne bajsd! Nem szeretné esetleg hozzáfűzni. Fish! Hagyj békén, te harabló. Ennyi már, Fish. Itt vagy nálam. Ugye tudod, hogy ez mit kell? Ne! Segíts, Peti, le akarja vágni a harudamat. Segítek, ne a harudat, ne! Az a jó nagy harud, az egy legendás harud, ne, Laura! Délgetek szőkékkel. Ezt nem kellett volna, Fish! Valahogy... Nem vagyunk egy hullámhosszú. Valaki hívja a rendőrséget! Te egy halacska vagy. És nekem van három macskám. Oh! Mit akarsz ezzel mondani? Konkrétan ez azt jelenti, hogy ehhez csak egy kicsike macskamentet kennem a te kis agyatlan buksitba. És a három macska... Ne, fish! Rendben, te nyertél. Működj közre! Ez az, működj közre! Vissza akarod kapni a halacskádat. Igen. Van egy dolog, amit muszáj teljesíteni. Megteszem! Úgyhogy jól is. Az én kis halacskámat kérem vissza! Nem, a halacskádnak búcsút mondhat. De! Azt mindenki tudja, hogy volt egy bizonyos Monty nevű róka. Fehér róka. Visszatért! Monty visszatért! Hogy ezt mi ketten terveztük el. A rablást is, meg ezt a gonosz ötletet. Úgyhogy Fish, nagyon ajánlom, hogy vigyázz. Ezt nem hiszem el. Mert... Ez hogy? Következmények lesznek. Fish! Megmentelek, Fish! Már ülök fel a vonatra, a szegedi vonatra! Visszatért, nem hiszem el, hogy él! És én úgy tudom, hogy nem sokára meg lesz a 300 000 feliratkozója Petinek. Jó, videózok a Montival, jó? És akkor... Csak ne bántsátok, Fish-t, mit kell tennem? 300 000 feliratkozóra fest be a hajadat
kékre. Ha ezt megteszed és megmutatod nekem videóba, illetve Montiról hozol le még egy pár videót, ahogy mondtam, visszakapod Fish-Fish-t, éppen is egészségesen. Megegyeztünk? Addig nálam marad, a három macska fogságában. Péter. Hajrá! Fish! Ezt elviszedem! Ezt nem tudom elhinni! Elrabolták megint Fish-Fish-t, ez a második. Szegény halacska már nem bír ki ekkora stresszt. Három macska? Előbb két kutya, most három macska. Atya úristen, ez még a Brazers-re is erős. És visszatért Monty is! Hogy történhetett ez, hogy visszatért Monty? Az egykori kabalám. A csatorna kabalája. Fish, én szeretlek, megteszem. Befestem a hajamat. Kékre. Megmentelek, Fish! Hát igen, ahogy látjátok, srácok, ez nem Photoshop. Tényleg befestettük kékre a hajamat, mert annó megígértem 300 000-re, hogy be fogom festeni, és ez meg is történt. Srácok, még régebben megígértem, hogy 300 000 feliratkozóra valami különlegességet fogok csinálni. Tudom, hogy még nincs meg a 300 000, még csak 280 000-nél járunk, de már most előre megcsináltam, hogy lássátok, hogy én tartom a szavamat. Két lehetőség volt, vagy levágatom a hajamat, vagy befestem a kedvenc színemre. Hát én levágni nem akarom, mert nagyon utálom, hogy rövid a hajam, és én alapból is akartam már kipróbálni ilyen hajfestést, mert tetszenek az ilyen extrém hajak, ezt ti is tudjátok rólam. Lehet, hogy feketével kezdtem volna és nem kékkel, de most már igazából mindegy, mert megszavaztátok a kéket. Megmondom őszintén, hogy amikor először láttam magam, akkor egy kicsit furcsán éreztem magam, főleg szőkén, amikor először ugye kiszőkítettük a hajamat, hát nem tudom, a szőke is tetszett, de nem biztos, hogy hosszú távon el tudnám viselni. Viszont amikor megláttam ezt a kéket, megmondom őszintén, hogy igenis tetszett. Nekem igenis tetszett, és most is tetszik. Egy kicsit még fura, még meg kell szokni, de idővel úgyis ki fog kopni. A következő színű meg szerintem fekete lesz. Úgyhogy srácok, tudom még nincs meg a 300 000, de azért lassan-lassan meg lesz. Úgyhogy az én részemet már teljesítettem, most már csak meg kell várnom a 300 000 feliratkozót, ami idővel a saját maga tempójában majd biztos eléri a csatorna. Most, hogy ennyi lesz, megszépültem, még szeretném nektek amúgy elmondani, hogy még régebben volt egy bejelentő videóm egy kampánnyal kapcsolatban. Tudjátok, a jófejség.hu, nem tudom, láthattátok így, hogyha valaki szemfüles volt, akkor látta ezt a böglét, hogy jófej vagyok, és ott van a jófejség.hu-nak is a logója. Ugye van egy kampányom, ami jelenleg is fut, a debreceni állatmenhelynek gyűjtünk. Szeretném megmutatni nektek az ajándékokat, hogyha esetleg te is szeretnél adományozni az állatoknak, akiknek nagy segítségek lehetnétek, akkor szeretném nektek megmutatni, hogy milyen ajándékokat kaptok cserébe. Első egy ilyen bögre egyébként, hogyha adományozol, akár ilyen bögrét is választhatsz. Ugye tudni kell, hogy ezek a termékek nagyon limitáltak, ezeket csak akkor lehet már megkapni, ameddig a úgymond az egész kampány fut. Miután a kampány úgymond lezajlott, akkor már ezek nem lesznek. Szóval akinek ilyen van, az tényleg úgy érzem, hogy elég ilyen nagyon... Keresem a szót, nagyon ritka a relikviát szerez be, tényleg ott a jófelség.hu. Előre is tudni kell, hogy ez a pénz, ez nem nekem jön, mert amikor kitettem a videót, akkor voltak olyan elmebeteg idióta állatok, akik azt hitték, hogy ez nekem gyűlik, nem nekem, gyerekek, minden egyes pénz az állatmenhelynek megy. És azért az állatmenhelynek, mert én szeretnék kutyát, de a körülmények nem engedik, így gondoltam, segítek akkor azoknak az állatoknak, akik már ott vannak évek óta, gazdi nélkül. Ha legyen az egy kutyatáp, vagy legyen 100 forint, 200 vagy 1000, minden segítség. Én nagyon állatbarát vagyok. Szóval ezt a hülyeséget verjétek ki a fejet ebből, hogy nekem jön a pénz, könyörgöm. Én ebből egy forintot nem látok. Ez egyszerűen egy jó szándék. Ez vezérelt engem, az ilyenhez nagyon szeretem adni a nevem. Na de visszatérve a termékekhez. Tudtok esetleg egy ilyen pólót is kérni, vagy kapni? A adománykor, ugye ott van, jó fej vagyok, igazából ennyi az egész, elég nagy egyébként, jó fej vagyok, fog egy táblát, jó fej vagyok, fekete, most jelenleg ez van rajtam, hát van hajjal, de az most már megváltozott, szóval igen, akár egy ilyen pólót is kaphatok, és még szeretnék mutatni valamit, ami nagyon érdekes, és szerintem nagyon jól néz ki, természetesen itt sem maradhatnak el a párnák, jó fej vagyok, párna, hátul pedig egy jófejség.hu, mint a... Hoo-hoo!
Jó fej vagyok! Jó fej vagyok! Hashtag jó fej vagyok! A chatbe mehet! Köszönöm szépen! Jó fej vagyok! Pána, jó fej vagyok! Pólú, jó fej vagyok! Bögre! És ha esetleg nagyot adományozol a kutyáknak, akkor úgy tudom, hogy egy dedikált porósapka is lehet a tied. Tehát kapsz egy porósapkát, amire én ráírtam, ráfirkáltam a nememet, hogy Owens Kendry! És megkapod! És elvileg van egy fődíj, nem tudom, hogy az kinek mennyire éri meg, hogy a Debreceni, hogy a budapesti Playten VIP vendégem leszel, tehát az azt jelenti, hogy mellettem fogsz tartózkodni, felmegyünk együtt a színpadra, beszélgetünk, bemegyünk, tehát ott leszel velem a rendezvényen, és jól fogjuk magunkat érezni. Együtt felmegyünk a színpadra, játszunk valamivel, meg ilyesmi. Azt hiszem, hogy ez a főnyeremény, ha mondhatom ezt, bár nem tudom, hogy ez kinek főnyeremény, hogy velem lókat egész nap és az agyára megyek. De minden srácok, ezt mindenki maga dönti el. Tényleg ne magatokért tegyétek meg, ne az ajándékokért tegyétek meg, hanem a kutyákért, akikre szükség van. Ebben a videóban szerettem volna megmutatni ezeket a termékeket és természetesen az új kinézetemet, amit megígértem. Úgyhogy link a leírásban, srácok, jófelség.hu, a kampány még van, nyugodtan minden egyes adományt nagyon-nagyon szépen köszönünk az állatok nevébe is, és tudom, hogy mennyire állatbarátok vagytok, akár csak én. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, Laura, neked is köszönöm a videót, és várom Montit, mert Fist meg kell menteni, srácok. Minden jót kívánok, sziasztok, Owen McKendry voltam, és találkozunk a következő videóban, ami nem sokára eljönne. Woo! Black! Nem is áll olyan rosszul. Sőt, az én kedvenc színem a kék. Ez jól áll. Csak majd ha kikopik, akkor lesz gáz. Mindegy.